Hello! A tippek és trükkök második része után azonnal itt van a harmadik. Micsoda meglepetés. Mutatom. Ez egy 18 szolos Pegasus. Agyváltó, agydinamó. Egy zseniális dolog. Ezt a kisfiamnak vásároltam, aki most lesz 5 éves, és pont az a méretű kiskölök, akinek már a 16-os kicsi, de a 20-as még nagy. Ez egy kiváló átmenet a kettő között. Nagyobb gyártók, nem mint hogyha lealacsonyítanám a Pegazust, a mountain bike gyártóknál nagyon ritka a 18-as, és ezért esett erre a választás. Ami meg kell, hogy csináljak, az első fék karja a jobb oldalon van, ami normál esetben a hátsó fék karja legyen. Én nem szeretném, ha ezt szokná meg a gyerek, úgyhogy ez át fog keveredni a másik oldalára, és túrtam itthon fékkarok után, de nincsen, úgyhogy most ilyen kicsit trógerba egyszerűen meg fogom fordítani a kart, és átteszem a másik oldalra. De hogy ez megtörténjen, ugye a markolatot el kell távolítani, és most ide is érkeztünk a tippek és trükkökhöz. Hogy én ezt hogy csinálom, anélkül, hogy a markolat károsodna, és hogy ne tartson 2 órában, mire lefeszegeted magát a markolatot. Itt látható, ez az én trükköm. Nagyon óvatosan a markolat alá betolok egy csavarhúzót, de úgy, hogy ne szúrjam ki a markolatot. Sajnos volt már rá példa, még úgy, hogy így a környékén se tegyek tönkre mindent. Nyilván a kormány valamilyen karcolást fog kapni, de úgyis markolat lesz ráhúzva, nem látja igazából a kutya se. Most én ezt leveszem innen, és hoppá, lefektetem a földre. Nem egy profi módon. Na jó, tegyük ide. Nem bír megállni. Jó, mindegy. És az a trükk, hogy fogod, és belocsolsz oda egy kis vizet. Fecskendővel lenne ez a legjobb dolog, de nem találtam itt, ha ment egy kicsi a szőnyegre, és semmi gond. És ha bent van a víz, kihúzod a csavarhúzót, kicsit vársz, majd elkezded forgatni, és olyan gyönyörűen le fog jönni. Ennyi. Én ezt szeretném még felhasználni, mert ennek semmi baja. Igazából a csatorna koncepciója, hogy rossz bicajokat vásárolunk olcsón. Az olcsósággal rendben volt minden, kiváló volt az ára, de igazából semmi baja nincsen, tehát patent állapotban van, minden működik. Ez az egy dolog, ez a fékes dolog is csak az én rigolyám, amúgy plug and play. Ráülteted a gyereket, és már csapatja is. És ugye mivel agyváltós, ezért kontrás is, úgyhogy a farolási lehetőség a gyereknek végtelen. Minden jót kívánok!